Na szevasztok gyerekek! Ez itt egy újabb kihívás lenne, amit tegnap este még mondtam. Ó, bazd meg! Kiöntöttem a csilit. Hát ez a csili kihívás lenne. Nagyon félek. Ez ilyen családi ebédnél ilyet szoktak rakni a levegőbe. Már ennyitől már azért vannak gondok. Ezt Moramiskit, vagyis Tari Dominikért csinálom, meg az Iron csapatét. Itt van megint a tejecském. Na mindegy. De ez nagyon erős. Mindegy. Ez a videó után meg majd megcsinálom a bodzaszörp kihívást. Na, szevasztok!